hegedű készítés egy egészen varázslatos világ. Tulajdonképpen az átlag emberek is, de a zenészek is állandóan valamiféle titkot keresnek ebben a hangszerben. Talán nem is véletlenül, mert annyira kifinomult évszázadok alatt a végtelenségig finomodott tárgyról, eszközről, műalkotásról beszélünk, ami biztos, hogy érdekli az átlagembereket is, és nagyon foglalkoztatja a muzsikusokat is. És az is talán jellemző a hegedűkészítőkre, hogy az a szakmai tudás, amit összeszed minden hangszerkészítő, az ugyanúgy öröklődik, mint a népművészetben a néphagyomány átadása. Van ennek egy rendje, igen. Apáról fiúra, mesterről tanítványra. Te hogyan kaptad meg ezt a tudást a mestereidtől? Ott kell kezdenem ezt a történetet, hogy én fiatal koromban egy manuálisan ügyes gyerek voltam, amit észrevett a édesapám, a szüleim észrevették, mert már otthon fúrtam, faragtam, rajzoltam. Én rajzoltam meg az osztálytársaimnak a kötelező rajzokat, és nagyon fiatalon a zene közelébe sodrottunk be, akkor még nem a népzene vagy a klasszikus zene, hanem akkor indult a 60-as években a beat korszak, a Beatles, ez talán minden én generációmban született ember átélte ezt a korszakot, és nagyon hamar elkezdtünk hangszereket készítgetni otthon, gitárokat, egyéb ehhez szükséges dolgokat, hangfalakat, és ezt látva édesapám egyszer megfogta a kezem, szó szerint, mert én 14 évesen kezdtem el ezt a szakmát. És felültünk akkor még Rákosligeten a vonatra, bevonatoztunk a Keleti pályaudvarra, és elvitt engem a Hajós utcába, ahol Budapesten akkor ez volt az a szövetkezet, ahol az összes régi hangszerkészítő mester tömörült, és oda lehetett felvételt nyerni. És én felvételt nyertem. Mi volt a felvételi vizsga, vagy mi alapján választottak ki? Akkor még nem volt felvételi vizsga ebben a szakmában. Egy beszélgetés volt, ahol a hozzáértő emberekkel ültünk egy asztalnál, és ők úgy ítélték meg, hogy én jó leszek ipari tanulónak. Egy kicsit térjünk erre vissza, említetted, hogy volt egy szövetkezet, ahol a régi mesterek is ott voltak. Hiszen ez a szakma a háború előtt úgy működött, hogy egyéni vállalkozások, kisebb, sőt nagyobb cégek, gyakorlatilag a belváros ma is legelegánsabb utcáiban voltak egymás mellett. Igen, a jobb Rákóczi út, vagy a Zeneakadémia környéke, Liszt-Ferenc tér. Egymás mellett a nagy hangszer műhelyek és kereskedők, és a háború után teljesen megváltozott, az egyéni cégeket megszüntették, és ezeket a mestereket egy-egy ilyen szövetkezetbe összetömörítették. Igen. Hát drasztikus változás történt, mert ezek az emberek önálló tudattal, önálló műhelyekkel, önálló gondolatokkal rendelkező mesterek voltak, és a szövetkezet az tulajdonképpen egy politikai módszer volt, hogy ezeket a fajta önállóságokat megszüntessék. És tulajdonképpen minden szövetkezetnél pártitkárok voltak, munkaügyisek voltak, és egy ellenőrzött környezetbe begyűjtötték a régi nagy nevű és nagyon tehetséges mestereket. Én akkor még 14 évesen ezt nem tudtam, de amíg folyt a okításom, akkor találkoztam olyan emberekkel, akik erről mindig meséltek. Volt, hogy hazafelé villamoson az idős mesterem mesélte a régi történeteket. Ki volt ő? Ő Cseri Kálmán volt, aki egy végtelen rendes ember volt és mester volt. Ő egy baptista pap volt, aki eleve a egyház és a vallás kapcsán egy kicsit hátulkezelt ember volt. Tehát itt elsősorban a javításon volt a hangsúly. Itt teljes mértékben a új hegedűkészítés akkor Budapesten, ez a
68-as évekről beszélek, akkor szinte kihalt volt. Tehát volt egy-kettő olyan önálló mester, aki valamilyen módon még meg tudta tartani a saját iparát. Gondolok a Sáránszky párra, vagy a Benedek Lászlóra, akik még önálló műhelyben dolgoztak, de új hegedűket ők is nagyon megfontoltan, és nagyon, hogy is mondjam, kicsit rejtetten készítettek, mert a önálló kisiparosok az akkor még osztályjelenségnek számított. Tehát nem szerették, hogyha jó módú vagy gyarapodó egy hegedűkészítő kisiparos. És akkor a hegedűk készítéssel hogyan kerültél kapcsolatba? Tehát hogyan kitöltötted ezt megtanulni? Egyszerűen láttam az Üllői úton azokat a szép hangszereket, amit behoztak javítani, hogy milyen gyönyörű kis doboz ez a hegedű. És egyszerűen már akkor összehasonlítva a fúvos hangszerekkel, vagy a zongorával, vagy egyéb hangszerekkel, azokat mindig instrumentnek láttam, tehát egy szerkezetnek. Akármilyen gyönyörű, szép a elkészítési metódusa, de igazán művészeti tájtnak a hegedűt láttam. Így történt meg az, hogy egyik hajnalban átsételtem a Sáránszky Pál mester Liszt Ferenc utcai műhelyébe, bekopogtam, benyitottam, a ajtón egy csengő hang szólalt meg, ahogy kinyitottam az ajtót, az ajtó üvegén hegedülős angyalok voltak, egy gyönyörű, egy ilyen századfordulós kis műhelybe kerültem be. Ott volt a Pali bácsi, egy karakteres hegedékészítő ember, aki szintén a feleségével dolgozott együtt, és elmondtam, hogy én mit szeretnék, és hogy a Cseri bácsitól vagyok, és hogy nem tanulunk a szövetkezetbe új hegedűkészítést, és hogy adna erre lehetőséget, hogy én minden nap a 9 órás műhely előtt én 7 órára bemegyek, és 3 órát dolgozzak nála a műhelyben. És egy idő után a csönd volt, és a felesége megszólalt hátul, hogy Palikám, vedd fel ezt a gyereket, rendes gyerek. Tehát, hogy mitől szép egy hegedű, és hogy milyen apró dolgokra kell figyelni, azt nála tanultam meg. Például a hegedű csigája, ami egy emblematikus része a hegedűkészítésnek. Ezt a 1600-as évektől megismerik, hogy a Stradivári milyen csigát faragott, a Guarneri milyen csigát faragott, egy stílusban. Az a lényeg, hogy a stílust kell kialakítani, ami az emberre jellemző. Na most a Pali bácsi elmagyarázta, hogy ez a csiga faragásnál, a csiga toroknak az íve, ahogy ez a csikó alak beszalad ide a gömbölyű csiga fejbe, ennek szinkronban kell lenni avval a leszúrással, amit a csiga indításnál indítunk el. Tehát nem szabad följebb jönni, mert akkor ez a két forma egy kicsit üti egymást. De ugyanez volt, amikor emlékszem a kezére, amikor a hegedűt megfogta a hátát, és a sarkokról beszéltünk. Ez döntő, ezt el tudjátok képzelni, hogy mint egy szallag szalad végig, mint a katona ruhán a zsinórozás, szalad végig a rand. És ezek, hogy vannak arányosan befejezve, ez döntő kérdés a hegedűnél. És emlékszem, hogy az ujjának a húsát neki nyomta a saroknak, és amikor följebb nyomta, akkor lehetett látni, hogy jó vagy rossz ez az ív. A mozdulataidat figyelve az jut eszembe, hogy nekem is élénken él a mai napig az én mestereimnek a kézmozdulata. Ez döntő. Elméletileg ez gyakorlatban így kell ülned a gyalupad mellett, és el kell esned, figyelned. A jobb mester mondja is. És ami nagyon fontos, hogy mutatja most az ujjaid mozdulatai, igen. Tényleg szinte látja az ember, hogy Pali bácsi hogyan mutatta meg neked. És ez azt jelenti, hogy a szakmánkban nem csak maga az elvégzett tevékenység öröklődik, hanem a mögötte lévő ember. Így van, a legfontosabb. Tehát ezt most össze lehetne kötni a vallás és egyéb dolgokon a mesterek kérdésével, de a hegedűkészítésben én a mai napig hálás vagyok ennek az embernek, hogy az ő 40-50 év alatt összeszedett
tudását őszintén és nyitott szívvel át tudta adni. Igen. Ő nemzetközi szinten is, hogy is mondjam, erős eredményeket érhetett volna el, hogyha nem a kommunizmusban él. Igen. De azt, ha van idő, elmesélem, hogy kiment először Cremonába. És hát ugye vitt egy hegedűt bemutatni. Bekopogott és beengedték a kremonai iskolába, ahol nagynevű mesterek tanítottak. Megmutatták az iskolát, megtörtént a bemutatkozás, és mondta, hogy akkor ő most meg szeretné mutatni a hegedűjét. És kivette a tokból a hegedűjét, odaadta a zenészeknek. És egy ilyen sóhajszerű hangot hallott, és egy csöndet. És egy idő után azt mondták az olasz készítők, hogy nekünk kellene magától tanulnunk. És ezt, hát ezeket a történeteket tudta elmondani, és ez egy életre szóló tanítás, mert Magyarországon is egy kis eldugott műhelyben is lehet ebben a szakmában ugyanolyan szépet és gyönyörűt alkotni, mint akármelyik London vagy New Yorki nagyvárosban, ahol hegedűt készítenek. Milyen elképzelése van a készítőnek a hangról, igen, és az hogyan egyeztethető, igen, a művésszel? Én kapcsolatban vagyok azokkal a zenészekkel, akik megvették tőlem a hegedűket. Ott ülök a koncerten, és folyik a víz rólam, hogy jól szóljon a hegedű. Igen. És visszatérve a hangra, ennek a szakmának van egy hagyománya, tehát a méretezések, a letisztult méretezések, a menzúra méretek, a vastagsági méretek, a plasztika magassága, a káva magasság, a láb magasságok, ezek ma már szinte szabvány méretek, amiket be kell tartanunk. De a hegedű is a barokk hegedű és a modern hegedű közt is óriási különbség van. Ezt azért kell elmondanom, mert a Stradivari barokk hangszereket készített. Mm-hmm. Tehát aki azt mondja, hogy ő tudja, hogy milyen volt a hangja, aznak vissza kell egy eredeti több száz milliós hangszert alakítani barokk hangszernek. Ki kell venni a gerendáját, ki kell venni a nyakát, bélhúrokat kell rátenni, tehát át kell alakítani a hangszert, hogy egy eredeti Stradivari hangot halljunk. A jó hegedűkészítő annak először is zenei érzékének kell lennie. Tehát ha valaki botfülű, és egy koncerten nem hallja azokat a finomságokat, amit egy hegedűs elvár, akkor akármilyen szépen megforogja a hegedűt, nem azt történik sajnos a hangszerrel, amit kellene. Igen. Tehát ezért az akusztikai szabályokat lehetőleg állandóan magamba újra kell értékelni, anyagtól függően, méretezéstől függően, laktól függően, és mindig a jóra kell törekedni. Ez a lényeg. És aki jó szándékkal, jó érzékkel nyúl ehhez a szakmához, az elérhet egy magas szintet a hegedűkészítésben. A hangra mindenképpen vissza kell térnem, mert ez egy misztikus dolog a hegedűnél. A hegedű nem maga a hegedű, a hang. A hang az a hegedűs, aki magában kialakít, megálmod egy hang karaktert, és a kezével, a vibrátóival, a vonókezelésével addig dolgozik ezen, amíg azt hallja, amit ő szeretne. Igen. Na most ebben segíti, vagy néha gátolja egy-egy hegedű. Uh-huh. De ezt nem róvom fel hibának a hegedűkészítőnek. Az a lényeg, hogy megtalálja a hegedű a hozzáillő hegedűt és a vonót. Ezzel tud, ez a hármas, tud egy olyan művészi, hogy is mondjam, végeredményt hozni, amiről álmodoznak, amit mindig csak egy szóban a hangra vetítik vissza, hogy jól szól a hegedű. A hegedű magától nem szól. A hegedű a zenésztől szól. Egy új hangszer, amikor elkészül, és egy művész kezébe kerül, annak a hangja változik, érik, ahogy idősödik a hangszer, igen, meg egyébként hozzá idősödik a muzsikus maga is. Ez nagyon fontos. Ezt, igen, a változást a mai zenei világ tolerálni tudja? Vagy rögtön egy tökéletes hangot várnak el? Hát azt kell mondjam, hogy a mai zenészek
bár most már nem lehet általánosítani, mert nagy zenekarokban nagyon sok új hangszert látok. De szólistáknál szinte sajnos ez a propaganda meg a reklám miatt szinte kötelező, hogy értékes olasz hangszereket kapjanak. Szerintem nincs olyan nagy különbség egy mai készült hangszer között, mint egy öreg hangszer között. Ugye, öregek is csináltak csúnyát és rosszat. Ezt el kell, hogy mondjam, mert a mai olasz hangszerkatalógusok, ahol összesítve vannak a mesterhangszerek, rengeteg, nem azt kell mondanom, hogy csúnya, de karakteres, vagy egyéni, vagy eltérő a szakmailag szépnek mondott hangszer született meg. Ott is ugyanúgy voltak ügyeskező emberek abban az időben, és voltak kisebb mesterek. Ott is emberfüggő volt, és azt kell megköszönnünk, hogy abban az időben ezt a végleges, letisztult formát ők megtalálták, és tulajdonképpen a mai napig a nagyjából követjük ezeket a formákat. Arra tudjuk biztatni szerintem a mai muzsikusokat, hogy bátran próbálják az új készítésű hangszereket. Van erre elmozdulás, én ezt így látom. Ennek nagyon örülök, tehát hogy azt érezzék meg, hogy a hangszer velük együtt fog rezonálni. És nagyon örülök, hogy ezeket a gondolatokat így megosztottad velünk. Tulajdonképpen még az érdekelne engem, hogy mennyi mindent kaptál a mestereitől, szinte rejtve hajnalba jártál Sáránczky Pali bácsihoz. Te hogy tudtad átadni ezeket a tapasztalatokat a fiatalabbaknak? Igen. Ezt el kell mondjam, az én műhelyemben sok tanuló megfordult, és büszke vagyok rájuk, akik ma is mesterek és dolgoznak ebben a szakmában. És itt, mint egy család, mint egy régi manufaktúrában úgy éltünk, mert a feleségem főzött, amikor ebéd volt, akkor levettük a köpenyt, kimentünk. Ez a gyalupad azért van így beállítva, mert itt mindig ült egy ember, én meg szembe ültem vele. És mindig látta, hogy mi történt. És hogy is mondjam, nálunk nem az volt, hogy elkészült a hegedű, és akkor a mester eltette az elkészült hegedűt, hanem az első hegedűt örömmel hazavihette a tanuló, és megmutathatta a családjának, vagy zenészbarátainak, vagy bárkinek. Tehát én ezt nagyon szívesen és örömmel tettem. Tehát felnőtt emberek is jöttek a műhelybe, és remélem, hogy jó emlékezetben tartanak meg engem ez ügyben. És öröm volt tanítani, és mondom, azért éreztem magamban lehetőséget, hogy jól tanítsak, mert annyira szerettem ezt a dolgot, és visszagondolva a saját gyerekkoromra tudtam, hogy mennyit számít egy jó szó, vagy egy olyan gesztus, ami a nem elutasító és nem megalázó. Tehát társnak gondoltam a tanulókat, annak ellenére, hogy én voltam a mester.